Nem rossz, csak full érdekes. Érdekes. De mondom, a 2011-ben, amikor megjelent, azt hiszem akkor jelent meg, játszottam volna vele, akkor biztos, hogy kedvenc játékom lenne amúgy. Smart. If there's an emergency, standard practice is for all passengers to clear the decks and report to their cabins for lockdown. I think the best chance we have would be to tamper with the life support sensors. Manipulate a few controls and you can fool the monitoring system into thinking there's a life support failure. And there you have your emergency. Kíváncsi leszek rám. This is one of Trident's premier Starliners. That means it has the best of everything, including a triple redundancy life support system. They installed a backup for the backup. Luckily for us, it will still trip an emergency and everyone will have to return to their quarters until I sound the all clear, which I won't. Just pointing out that life support supports life, like you and me. This is great. Don't worry, it'll be as easy as it was mingling with the guests at the party. Nem Gaben, és le is szarom. Mert én a mozgásról beszéltem, nem a játékról. És te azzal akarsz engem meggyőzni, hogy a szar mozgás nem szar, hogy milyen a történet. Elmondtam, hogy lehet, hogy egy jó játék, de a mozgás szar. Anyway, I better start packing. Things are getting hot around here and won't be long before Trident figures out you had help. Tehát, hogy nem kell meggyőzni, tehát nem veszekszem, csak amikor mindenáron meg akar valaki győzni egy kibaszott tényről, hogy olyan a mozgás benne, mint hogyha egy nyugdíjas otthonban lennék, és nézném, ahogy futóversenyt csinálnak a 80 évesek. There's access to the crew section that you can reach through the Starfield ballroom. Chief Sundin should be there, wasting time at his station as usual. Have fun with that guy. He's a real piece of work. Once you're past Sundin, just look for the room marked environmental control. Everything you need is inside. Figyeljetek már, egyébként nem lenne jobb valahogy kirakni a chatet a live-ra, hogy amikor a vodot visszanézitek, akkor nem csak azt látjátok, hogy random beszélek össze-vissza, hanem valamilyen formában lehessen olvasni, hogy miket írtatok? De Ben, nem köpködj itt senki a Skyrim-edet. Egyébként csomószor beszóltál játékokra, amivel játszok. Egyébként. All passengers are instructed to immediately report to their cabins. That way we keep the halls clear and avoid a panic. Fortunately for us, all of the passenger cabin doors will automatically unlock. This is normally to ensure the crew can check cabins quickly and without interference. But in our case, it's like having an all-access pass. On the surface, he's an upstanding citizen of the United Colonies, pretty high up in UC security. Lots of clout with mast. Underneath, he's a greedy piece of garbage. Given the chance, he'd backstab you for a cret stick and pin the murder on someone else. Come to think of it, if he wasn't such a petty tyrant, he'd probably thrive with the Crimson Fleet. Hungate, akkor megváltoztatnám a véleményemet. A Skyrim a világ legéletszerűbb játéka, és elnézést kérek tőled, hogy én azt mertem mondani, hogy ez nem így van. Bocsáss meg. Go do something useful, okay? Nem biztos, hogy az jó lenne, hogyha kis képernyőben lenne. That view is absolutely spectacular. Is that some sort of stunt gone wrong, or? Ezek a töltőképernyők, bazd meg. Öcsém.
Amúgy ez, én értem a logikát, csak senkinek nem tűnik fel, hogy itt halál lazán mászkálok mindenhova, bejövök ide. Passzinak nem is érdekli. This looks like a ship. Although I wouldn't be surprised if they had maids do the rounds here. És szarja, hogy itt vagyunk. Hey, hold up. This area is off limits to passengers. Wait a second. You're Captain Rockov's guest, right? Didn't expect to see you down here. Sorry to give you trouble. What can I do for you? I'm the Siren's chief engineer. Trident put me in charge of the entire tech team. We do our best to keep the ship running smoothly and efficiently. Of course, this beauty is a cutting-edge piece of spacecraft design. Almost everything has triple redundancy, like the life support system. Unfortunately, that means there's quite a bit of downtime. Could be worse, though, right? Oh, sorry, that area's off limits. No exceptions. Oh, really? Well, that changes things quite a bit. Tell you what, I'm just going to step out for a bit and stretch my legs. Maybe you can hold this for me while I'm away? I'm the Siren's chief engine. Of course, this... Megkérdeztem tőle. Yeah, a little. A few of the techs call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starline. Don't get me wrong. The quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work, and all that, but I'd rather. Honestly, he's a seasoned ship captain. He told me he was a long hauler for years, and the experience shows. Why he decided to be a Starliner captain, I'll never know. It's almost like he craves being around money. Tell you what though, for someone that loves credit so much, he sure doesn't mind gambling them when we play cards. Mennyi nyújtóztasod ki a lábadat? But don't mess with any of the controls. Kezdek félni. No more music. I was hoping to show my dance moves. Hol vagyunk? Erre. Csak most igyekszem haladni. Egyébként elmondom Kizu, meg a többiek, Kizunál most az érdekesebb egy kicsit, hogy ha megnézitek a karakteremet, nem kaptam képességpontot a játék eleje óta. Siren of the Stars is now in emergency status. Please remain calm and proceed to your cabin. Ez lefelé van. Yeah, wow. If people saw how good these people have it, there'd be a revolution. Szerintem alapból sidequestet csinálok. Vagy én nem tudom. This ship is in a state of emergency. Please return to your cabin immediately.
have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further There's no instructions. cause for alarm. I'm sure this is just a minor malfunction. Hogy kell lemenni? Ezt nem értem. All passengers are being asked to return to their cabins at this time. I was wondering if you were the cause of the ship-wide emergency. It's time you stop playing games and tell me why you're here. Doesn't take a genius to deduce you're the one that's responsible. I locked onto you from the moment you entered the ballroom, and I've watched you trying to clock Dombrowski. After we spoke, I had a feeling you'd pull a stunt like this. First of all, you're in no position to demand anything. And second, you must think I'm stupid. There's no way I'd possibly incriminate myself by handing over the evidence. Attention, please. The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you I don't know where you receive got that further information from, instructions. but it lines up with all the troubles I've been having getting my cut from that asshole. That means my money's already gone, and Dombrowski's going to walk away with a Pedig jó. fortune. I'd love to see the bastard fry, but if I give you that information and it falls into the wrong hands, I could end up in jail. Dombrowski had the authorization to wipe out records on Galbank's system without raising any red flags. I let Claudia talk me into that. She said she had him wrapped around her finger. Apparently, she was wrong. At least I walk away with something. All right, you have yourself a deal. Here, with this slate and this recording to tie it all together, you'll be able to nail his ass to the wall. He'll do whatever you Eddig jók want. vagyunk. Just remember that you promised to leave me out of it. Last of Us 2 vissza amúgy. Egyértelmű. Elbaszták amúgy, mert elmentek ilyen szupra versenyre a parkolóba, aztán nem csinálták a játékot. Volt ilyen balhé is belőle. Meg éjszaka elmentek szuprákkal gyorsulgatni, azt nem aludták ki magukat, azt May I have your elbaszták. attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to Well, your cabins since in an Claudia has been orderly spending fashion time and disgustingly remain close to there until you Dombrowski, receive further I think she's instructions. suffered enough. On the other hand, I've got very, very special plans for Larry. I have some friends that can, well, let's just say, Tegnap take volt. care of the problem. That's if you leave him alive, of course. We'll just have to Tegnap volt wait and Super see. Mario. 25 órakor nyomtuk, és egészen 27 óráig tartott este. Hey, you gonna say something or what? You better tell Dombrowski to run, because if you don't kill him, I will. Hát Mario végigjátszáson van a YouTube-on, csak nem láthatjátok. Our security team would appreciate if you please shelter in your cabin during this emergency. Thank you. Nem tudok bemenni. Csőcsúcsú.
bajom lenne az égvilágon, semmi bajom nincsen. Mi bajom lenne? Semmi. Én nem értem. Úgy érzitek, hogy valami problémám van? Beszéljük meg? Beszéljük meg, gyerekek? Mindenre is nyitott vagyok. May I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Their cabins at this time. Szék. Well, well. You must be the one who's been accosting Claudia and Gabriel. I'm uncertain what you hope to accomplish here, but it appears we should rapidly enter into some sort of negotiation. Semmi bajom nincsen. You don't actually believe that I'd venture into such precarious criminal territory without a proper bird's-eye view of the situation, do you? I'm uncertain why you've become entangled in this spider's web, but this situation demands swift and resolute action. Hát gyerekek. Majd kipihenem akkor. Excellent, excellent. So, before we begin... Látok, mert tárgyalok, most nem érek rá. First, it's clear that you've obtained insider knowledge of my arrangement to defraud Galbank. The means and the method, perhaps, but not the motive. And second, I'm going to hypothesize that my compatriots are despondent regarding their share and have assisted you with this endeavor. Since we're speaking and I'm not at the reporting end of a bullet, this leads me to conclude that you desire something personal from me. I pride myself on having an intensely thorough education, though I'd hardly call myself a professor. Though I'm sure that your compliment also meant you were having trouble understanding what I've been saying. In blunt terms, you have compromising materials about me in your possession. The only thing I have to offer in return are my Galbank credentials. I assume that's what you've been angling for all along? You know, when my number gets called up, I hope I handle it like this guy. I'm impressed, really. Well, I'm surprised you even posed that question at all. The answer is quite obvious. The last thing I'd want to do at this point is call attention to myself. Splendid. It appears we've reached an accord. Wait, I'm sorry. Let me simplify that for you. It sounds like we have a deal. Oh, of course, I trust you'll understand if I ask for us to avoid any further contact. Now, if you'll excuse me, I need to formulate how I'm going to utterly ruin two very annoying business associates. Good day. Our security team would appreciate if you'd please shelter in your cabin. The Siren of the Stars is now in emergency status. Proceed to your cabin. Well, looks like everything worked out, just like we planned. I wish you hadn't blown away the gambling debt that Saldin owed me. But hey, you got the job done. I'm glad you feel that way. Just remember to tell Delgado how much I pitched in to help. You know, I'm still wondering exactly what you needed those credentials for. You feel like telling me, partner?
So he told you to keep it from me. I see. I wouldn't want you to risk your position with the fleet like I did, so I'll just leave it alone. Anyway, I suppose there's nothing stopping me from rejoining the fleet now. It's been a long time coming. I owe you one, Doberlich. Nonsense. If there's one universal constant you can depend on, it's that Yevgeny Rokov always makes good on his deeds. Always. Well, I suppose this is where we part company. Hopefully the next time we meet, we'll be aboard. Erre van a hajóm. There's no cause for alarm. I'm sure this is just a minor malfunction. A picsába megyek le a hajóhoz? Csak megtalálom valahogy a lejárót. Nem, a buli van. Én értem, hogy itt emergency van, de én meg haza akarok menni. Ha megint itt vagyok. Nincs itt egy lift. De várjál, mert lifttel jöttem. X-info lifttel jöttem. Hát ez hihetetlen. Our security team would appreciate if you'd please shelter in your cabin during this emergency. Thank you. There's no cause for De nem találom a lépcsőt, a lépcső is jó, de nem találom. May I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly Ennél rosszabb betörő nem lehetnék. Nem tudok kiszakni. Azért nem tudok elmenekülni. Na várjál. De ez se jó. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabin. Ebben nincsen map, mert ilyen szutyok. Ebben nem tettek, bazd meg, mert ez nem olyan jó, mint az Elder Scroll vagy. Az Elder cuccna, azért az más kategória. Hasonlítgassuk majd máshoz a két játékot, mert ez egy szarahoz képest, és nem tudok kimenni az űrhajóból, bazzeg. Ez hihetetlen. Ez a budi várjál. Ez is a budiba, csak két bejárata van. Ó, öcsém, hát ez, de ez most komoly? Ajajajajajajajaj. Ez mi? Megyek, nem tudom merre kell menni. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Üdvözlök mindenkit a live-on, a következő fél órába ki akarok jutni a hajóból.
Nem tudom, biztosan, hogy az Elden Ringbe is megtalálnám az űrhajómat hamar. Van ilyen menő ruha? Baszki. Ezt el kell lopni. Oda nézz! Nem szoktam. Itt is van gyors utazás, csak nem a küldetésbe. Mert általában a küldetésbe az a lényeg, hogy megcsináld. Anélkül, hogy kigyors utaznál belőle. Nem is ilyet még nem láttam játékban. It's my second favorite thing in the galaxy, next to reading about you. Nice, clean set there. 21-en nézik azt, hogy nem találok egy ajtót. Cső mindenkinek, itt az ajtókereső live. Be tudok csapódni ebbe a bolygóba? Most már nagyon érdekelne. Ez jó nagy ez a cucc. Nem, viccelek, nem megyünk bele. Menj. Új Atlantisra. Akkor R betű. És X. Egyre jobb, egyre többen vagyunk gyerekek. Kül mindenkinek itt a Hungate live-on, ahol az Elden Ring, meg az Elder Scroll, bocsánat, jó. A Starfield meg kevésbé, de szeretjük ezt is. Amúgy most már nézzük már meg a hajómat, haló. Bocsánat, a legjobb elnézésteket kérem. A rossz megfogalmazásért biztos valami probléma van velem. Manapság baromságokat beszélek. Nem direkt csinálom egyébként, ez ilyen betegség nálam, hogy nem tudok két dolgot elmondani. Ja, hogy amúgy várjál már, visszakaphatnám a kur... Mi ez a szar? Ez mi? Itt a hajóm! Hát Gaben, ha hiszed, hanem amúgy ebben is van térkép, csak nem az űrhajóról. Képzeld el, hogy van. Tényleg, csak nem minden egyes szobáról. Na figyeljetek! Mi ez a dokkoló hajó? Hajó építő. Hogy ez a hajóm dokkol. Na most azt jelenti, hogy B betű, és most kezdődik a baj, illetve G betű. Nem? Jól mondtam az elején. Na, nem tudok már beszélni. Nézzük már meg azt, hogy milyen cuccokat kaptunk, vagy most mi változott, szerkezet. Leszálló egység ugyanaz, kargó. De nekem ez van. Nekem ez van, és ugye akkor... De a másik szigeten, vagy a szigeten bolygón volt más is. Docker, és van másfajta Docker Slim felületre. Meghajtók. Meghajtóból nekem szerintem a 2100-as van. Most már van 2200-as, ami jóval erősebb. Aha, és akkor viszont gyorsabban tudnék közlekedni. Jó gyerekek, értsétek meg, ugye az a jó, amit ti mondtok. Én nem akartam senkibe beleállni, meg mostantól az lesz, amit szeretnétek. Csak azt mondom, amit kértek, és úgy mondom, ahogy kéritek. Nincs mese... Na gyerekek, akkor ez itt a... Gravitációs ugrás tolóerő 14, NG 170. Nekünk mi van itt? NG 160, NG 170, R 1000,
Aha, ez bajos. Élő modulokból nincsen jobb. Tudjátok, hogy min kéne egyébként fejleszteni most már, de nagyon? A fegyverzetén. Mert hogy nekem vannak itt fegyvereim. Egyébként. Ez amúgy micsoda? Hajó fegyvertípusainak különböző hatásai vannak. Pajzsok, balisztikus fegyverek helyett, fegyverek pedig rendszerekre hatnak. És akkor én nem tudok még esetleg ebből az EM-nek nevezett fegyverből rátenni? Én amúgy nem bánnám, ha lehetne a fegyverzetét növelni. Háromféle fegyverem lehet, azt tudom. És ez a sárkány lézer, vagy ez, most ez melyik? Impulzus lézer dragon. Akkor viszont B, G. És igen, és ugye ez van. Jó. R betű. Szerintem ez rátehetem, és akkor többet fog tudni lőni. Gondolom én. Impulzus lézer dragon. Igen, szerintem ez így most mindenképpen. Szerintem ez jó lesz így. És ebből kéne amúgy még egy, ami ott fenn van. Jó, mindegy, ezt az impulzus lézert belerakom. Szerintem amúgy hülyeséget csinálsz, én minimum az 1-jel kezdeném, nem tudom az mikori. Jó lenne, hogyha nem baromságokat csinálná, az első résszel kezd el. Visszakaptuk a bestiát. Jó, oké, most leszálltam itt, és akkor... Mutasd a térképen B, R, X. Hát majd lesz, még nincs. Nem engedi a komolyabb hajtóműveket, az a baj, és nem tudom, meg fejlesztenem kell majd magamat, de még mindig nincsen képességpontom, úgyhogy gatya a helyzet. Na, azzal kezd el, légy szíves. Kizu. A kedvemért. Cora likes throwing stones into the fire. She did. God, that was ages ago. Megyünk az üzleti negyedbe. Na, nem mered. Figyelj, nem mered. Biztos vagyok benne, hogy nem mered. Igen, a fekete pixelek között ment egy fehér. Ezt én is megnézném amúgy. Komolyan, ha kell, abba hagyom a live-ot addig, ameddig ez megy. Galbank. Can you smell it? Hello, welcome to the the Galbank archives. May I see your credentials, please? Oh, no, this is just their deep storage facility. All the current records are upstairs in the main facility. This is where they put the older data onto long-term servers. Oh, no, none at all. I'm all alone down here. Yeah, yep, completely by myself. Well, I guess you're down here too, right? So that's two of us now. Sorry, not trying to lie to you or anything, just,
Yeah. Just one moment while I verify. Oh, yes, Mr. Dombrowski. Welcome, sir. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal Úgy the nővel archives. vagyok, és itt welcome, sir. Me? No. Look, this is my first day on the job. Just cut me some slack, okay? I can't afford to lose it. Got a wife and kids to feed. Everything checks out. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the Egyébként jól archives. mondja Gaben, tényleg olyan, mint a God Here we of go. War. Have a wonderful day. Úgyhogy biztos, hogy tetszeni fog a Kizunak. A Kizu nagyon szereti a God of War-t, úgyhogy ez instant győzelem lesz neki. Most amúgy itt mi történik? Scratch one. Oh, they don't need it. Nobody's here now. Jó van, jó éjszakát. Hát ez lelő. Van-e olyan, hogy hílem? Hát egy darab. Well, no. Én a God of War-t nagyon szeretem. Egyenesen imádom. Le vagyok cuccokkal. Az bajos. Várjál, ellenőrzés. Követünk.
Jó, majd lehet játszok vele én is, meglátjuk. Hol lett a faszi innen? Ja. Most el kéne repülnöm, nem? Most már érdekelne, mert már lassan úgy vagyok vele, hogy már szerintem a live-nak mindjárt vége lesz, de most már legalább addig el kéne jutni, hogy a következő szint meglegyen. Liftoff looks good. All systems go. Aim point reached. Orbit stable. Igen, ebből kéne legalább még egy. Aha, most már 4-et lő. Aha. Jó, figyelj, elég jó. Amúgy a hajóm olyan állapotban van, hogy mindjárt lezuhan, de az mellékes. Lehet, hogy meg kellett volna javítanom a csávónál. Menjünk oda, ahova kell. ...91-ben mondom, még nem volt meg a kilövésem. Drive spinning down. Systems green. Ide le kell szállnunk? Le hát. ...93-as. Airlock integrity looks good. Yeah? Tell Cora we're back. Még meg se néztük azt a díjat, azt a lenyűgözően gyönyörű díjat. Az itt van nálam, nem?
Nem tudom kinyitni. Most mi a feladat? Összegyek a dagadóval, hol van? Erre. Next time you see Bog, tell him to lighten up. Ott hogy? Várjál már, megint vagyunk középen. Nem erre mentünk tovább, végül. As long as you put the fleet first. És van egy boltos. Even pirates need to shop. Jeez, looks like you can get anything here. De eljöttünk ide. És innen pedig... Itt a lift. És a szint tökéletes. Your buddy Rokov is aboard the Key. Told me everything that happened. Yeah, he won't shut up about you. Keeps going on and on. Now I remember why we kicked his ass out the fleet. Yeah, that'd be a first. All right, neighbor, you've made your point. Well, since you're vouching for Rokov, I guess we can give him another chance. All right, now that is out of the way, we can move on to the matter at hand. Crix's legacy. Speaking of which, let me see that data you copied from the Galbank archives. Ah, so the Galbank transport went down over Bannock 4. Bannock. Why does that sound familiar? Neva? Miért segítek Yeah, mindenkinek? keep your panties on. I'm looking it up. And I got it. Bannock 4. Let's see. Damn it. Bannock 4 is an EM-class gas giant. We can't even get a ship near the thing without frying every circuit aboard. Whoa. EM class is an absolute no-go. There ain't a ship alive that can handle that. Yeah, sure. We'll just wrap your ship in a ton of copper and launch you right in there. That ought to do the trick, right? Both of you shut up and think for a second. I'm sure Creeks hit the same roadblock. All we need to do is figure out how he got around it. This sounds like a goddamn waste of time to me. A Krix nem adta volna fel. Egyetértek Naevával, attól tartok, hogy ez nem vezet sehova. Talán az adatok tévesek. That's the spirit, Rook. That is the essence of the Crimson Fleet that has been slipping away lately. Neva, the Galbank data says the transport had a CBR-27 transponder. Can we track that kind of thing? Pinpoint its exact location? That transponder is military grade. We're talking ultra-bit encryption, constantly reshuffling Majd én frequencies. megszerzem. We don't have shit like that laying around. But before you get that pissy look on your face, I heard that the UC's been working on a ship Nekem kell signal megszerezni. decryption system called a comm spike. We grab that little beauty, and we'll be able to track anything you want. All right, here is the plan, so shut up and listen. Rook, I want you and Neva to put your heads together and get us that comm spike. I don't care if it's mounted at the top of mast. I want it. In the meantime, I'm going to find out more about this EM-class gas giant problem. And I think I know just who to ask. Give me a little time to crunch the numbers on the comm spike with Jazz, and I'll point us in the right direction. El fogjuk intézni, megígérem, megteszünk mindent, tőlünk törremek, annyira szeretek nála dolgozni, eddig kitartó vagy nem igaz. Persze. I promise. You gonna write that in your diary, little Kussoljál, girl? neked itt van a szobrod. All right, that is enough.
We are in arm's reach of Crix's legacy, and I don't have time to deal with this kind of bullshit. Now, both of you, get the hell out of here and get to work. All right, let's get this over with. Amúgy is beszélnem kell vele. Adjon pénzt, mert drága volt a fegyver a hajómra. Álljál már meg. The fleet's the only family you need. We'll have the whole settled systems on the run someday. Na? Ez még nem a megfelelő pillanat. Hogy kell amúgy sétálni? Valószínűleg rájöttem. Én vagy kurva lassan tudok menni, vagy gyorsabban, mint ő, vagy rohadt gyorsan. De hogy én ezt a tempót, amit ő megy, ezt én nem tudom lehozni. Hopp. Nem értem ebbe a logikát. Én nem tudok ugyanannyival menni, mint bárki más rajtam kívül. A keresztes lovag. Erre megjén nincsen baj. Did you get the Earth Savior Award, or am I gonna be very disappointed? Well, that's because you'd be absolutely right. You see, everyone above you in the fleet is making more than you are off the same gig. That's why we're all fighting our way to the top. Understood? Good. Now, you might want to hand over that award before I have you tossed off the key. Just a thought. Ez nem a játékmotor kérdése, a készítők. Look at that. You followed my directions, and now you're gonna end up with some credits in your pocket. Egy 2000-et? Of course, it would have been more money if you hadn't blabbed about the damn thing to roll call, but that's on you. Anyway, here's your cash. Keep this up, and I might even start respecting you. Hát legalább 20 000 kér. 3000. We've all got work to do, so let's get to it. És ma, gyerekek, a 4 óra a játékért cserébe hozzám baszta kőkeményen 1 darab pontot. Miért nem engedi? Valahol én ezt akarom. De még csak ez se lehet. Ez már lehet. Nyomjuk ezt, mert tényleg ez... Hát ez beszarás. Hajókarbantartás. Tényleg amúgy a hajómat rendbe kéne tenni. Valaki megcsinálhatná. Nem ér rá senki? Istenem, itt mindenkinek kurva elfoglalt. Akkor megyek. Gondolom ellopok egy valamit, amivel aztán megcsinálunk valamit, ami aztán rosszul sül el, hogy aztán egy másik valamit megcsinálhassak még egyszer, megkeresések még valamit, és aztán a végén legyen valami. Csak ez egy küldetés, és ebből van 5000. Love the smell of getting back into the harness. De legalább a törött hajón megvan. Merre van az eleje? Várjál, arra. Yeah, what is it? Helyzet komolytalan asszony, menj arrébb, mert nem tudok beülni a székembe. Amúgy, ha lerobban az űrbe a hajóm, akkor van ilyen űrmentő hajó? We've detached. Let's get out of here.
kell szállnunk. Mese nincs. Meg kell szállnom, meg kell szerelni a hajót. Nem a kastélyra akarok leszállni. Jó, van, nekem jó a kastély is. Szerintem ott nincs izé. De innen szálltunk fel. Szerintem itt van. Kell lennie valaminek. A mentőhajót nem rajtam múlik. Nem jó helyen vagyunk. Nincs itt egy szervizes faszi? Nincs. Na hát akkor itt nem tudok mit csinálni. El kell mennünk ide. Szerintem itt lehet, hogy lesz. Nem lesz. Hát és kacok, egyre jobb a helyzet. Most már jónál, rossznál is jártam. Becsapódás! Profi űrhajós lettem egyébként. Tényleg azon a szinten vagyunk már, hogy most már bármit elvezetek. Megdicsértek az egyik videómba. Egy egyik kommentbe. Oda néz. Yes? Nem, én csillagrombolót akarok. Mindenképpen egy olyan pusztító csatahajót szeretnék. Az... Amúgy bassz meg, tényleg! Halljátok? Izét kell építeni. Nem lehet építeni egy rendes anyahajót az űrbe? Mármint nem anyahajót, csatahajót, egy ilyen Missourit. Á, gyerekek, meg vagyok. Hát tudom, mit akarok. Egy frankó hajó kinézetű hajót kéne építsünk. Szerintem gigamenő lenne. Oké, ez a terv. So I heard there was a bit of excitement on the Siren of the Stars. Your handiwork, I assume? Nem, Missourit. Yes, and I heard there were no casualties. Excellent work. Except for the ecliptic hit squad that you took down at the archives. You've taken care of that mess, by the way. Speaking of which, I assume you copied the information from the Galbank's computers. Let me see what you got. So the legacy went down at Bannock 4. Bannock 4. Why does that sound familiar, Doft? Bannock 4 is an EM-class gas giant, sir. There isn't a ship in the fleet that could safely get near that type of world. Nem bolygót, ez csillag. Így van. Egy rendes hajó kinézetű, egy csatahajót. The Bannock system was the site of a significant battle during the Narian War. I had to do a research paper on the subject at the Academy. Hazudsz csicska, tudom, hogy ez lesugó. Sounds like you admire that lunatic. He's kept ahead of us by murdering our past informants, so if you admire someone like that, maybe we picked the wrong person for the job. That's enough, Lieutenant. Even if Delgado has an immediate solution to the EM problem, there's still the matter of tracing the Legacy's transponder signal. Nem kell szárnya legyen.
űrhajó, annak nincs szárnya. Of course I am. We don't really have a choice in the matter. There are no shortcuts. The route you're taking to secure Crix's legacy for the Crimson Fleet is the only one at our disposal. If you suddenly change your behavior, they'll know something's wrong. I realize it's difficult, but I urge you to stay the course for now. In the meantime, we'll formulate a plan to ensure the Crimson Fleet doesn't get their hands on that money. They have information about the comm spike? Damn it. I'm afraid I'm not familiar with that device, sir. No, you shouldn't be familiar with it. It's a highly classified project. It's an advanced signal decryption and tracking device that the UC Navy's been working on for years. How the hell did the Crimson Fleet find out about that? There must be an information leak somewhere, sir. It's the only thing that makes sense. Őled. I'll see what I can find out. Fine. This is what we're going to do. You keep playing along and go after the comm spike. Lieutenant Toft and I will see what we can find out about Bannock 4. Hát a izének, csatahajónak nincs vitorlája. I don't see the point. The Crimson Fleet apparently has a pipeline of information flowing from somewhere within the UC military. Any attempt to move the comm spike would be a waste of time. We need to play this close to the vest. Senkinek nem akarnak semmit elmondani. Just stick with the plan and we'll see who gets to Crix's legacy first. This mission is going to require discretion on a number of fronts. Mintha eddig nem lettem volna rohadt diszkrét. Missouri. USS Missouri. Na jó, most kacok. Hölgyek, urak, mindenki. Újabb szintépésem nincsen. Majd valamikor egyszer csak lesz. Sehova nem haladtam. De legalább ma is nyomtam egy 5 órát. Holnap meg kell még pörgetni. Úgyhogy mindenkinek kellemes éjszakát kívánok, jók legyetek, meg minden ilyesmi, oké? Azt akkor hónap találkozunk. Nem tudom még, hogy mikor, mert most már kiderült, hogy beszervezett tévé is az életembe, de mindegy, majd DC-n jelzem, jó? Én 3-kor szeretnék kezdeni, de majd mindegy Discord csevegőbe úgy is írom, hogy mi a helyzet, meg hogy állunk, úgyhogy mindenről tudni fogtok. A Twitch-en meg ott van a menetrend, úgyhogy nem tévedtek el, jó? Na, pacsi mindenkinek, jó éjszakát kívánok, szervusztok, sziasztok, cső.